Hát persze, hogy felmászik és a csilláról lóg, mert nem figyelnek oda a szülei, mert sokkal érdekesebb nekik az, ami a telefonban történik. Nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit, én Potyó Krisztián vagyok, és ez az RMC első podcast adása. Erre az adásra két pillérét hívtam meg az RMC-nek, úgy is mondhatnám, hogy két belső influencerét, akik nagyon sokszor szerepelnek a mi videóinkban, dr. Jókai Kinga gyermekgyógyász és dr. Csermely Gyulát, aki az RMC egyik alapítója is, és szülésznőgyógyász, magzati medicina szakorvos. A mai témánk a gyerekek és a kütyük lesznek. Ugye mindannyian azt gondolom, hogy még kütyük nélkül nőttünk föl, tehát úgy indultunk el, hogy mi még hagyományos játékokkal játszottunk, de hát aztán szépen az életünkbe bekúszott ez a mindenféle kütyümánia. Úgyhogy hát indítsuk is azzal, hogy kerültek be ezek az életünkbe, ezek a kütyük, vagy ti hogy emlékeztek erre? Hát végül is én úgy nőttem fel, hogy volt tévénk, fekete-fehér, de nem szabad volt nézni, és amikor édesanyám hazajött, akkor mindig rátette a kezét a tetejére, hogy melege, és ha meleg voltak, akkor kaptunk, érte? És igazából mi abszolút nem kütyüztünk azon kívül, amikor néha bekapcsoltuk így sutyiba. De hát igazából szerintem a telefon. Amikor elkezdtünk telefonon kommunikálni mindenfelé, én nagyon szerettem a telefonomat, azért mert sokszor összeköt engem olyan emberekkel, akikkel különben nem tudnék beszélgetni. Nekem a családom nagy része Amerikában van, és akkor persze az időeltolódás, és akkor mennyire jó az, hogy chattelhetek, vagy e-mailezhetek, vagy viberezhetek. Tehát ilyen szempontból nagyon szeretem, de a másik szempontból pedig azért én is azért már elkaptam ezt a képernyőlázat, mert például felhozok egy példát, hogy utaztam a villamoson, és egész hátul voltam, és néztem és nyomkodtam a telefonomat, mellettem is állt valaki, ugyanazt csinálta, aztán 2-3 megálló, felnézem, ja, most már le is szállok, oda nézek, és ott volt az egyik volt munkatársam, akit nagyon szeretek, és akit nagyon régóta nem láttam, és nagyon ez érdekelt volna, hogy van, meg stb., és mi 2 idióta, 2 felnőtt egymás mellett csak ott nyomogattuk, és elmúlt ez a lehetőség, hogy igazi, élő húsvéremberrel interaktáljak. Gyula, Hát én nem Amerikában nőttem föl, és idősebb vagyok a Kingánál jelentősen. Nálunk is hazajött, az anyám rárakta a kezét a kályha tetejére, aztán milyen nem hoztál föl fát, mert hogyha hideg volt. És hát kütyű nem volt, viszont olvasás volt, és volt egy olyan helyiség a lakásunkból, nagyon sok helyről jött a fény, az előttem van. Volt egy komód, ami tele volt Jugoszláviából hozott Nestlé csokoládéval, amit ott lehetett venni, és apám egy évre bespájzolt, és emlékszem, hogy nekünk még volt olyan, hogy délutáni oktatás, és délután kellett iskolába menni, délelőtt szabad volt. Úgyhogy este én mindig megcsináltam a leckémet, reggel beültem a fotelba, olvasni, mert imádtam olvasni, és egy-egy csokoládét, ami ugye javítja is az agyműködést, elszopogattam, és ezzel telt az én kütyűs fiatalkorom, ami nem volt kütyű. Az első élményem ez amikor pingpongozni lehetett a kompjúteren. Igen, tévéjáték előtt, és ott szembesültem magam, ott éreztem először, hogy ez hogy tud rossz lenni, tehát hogy behúzott, és hogy elfáradtam, és milyen rosszul fáradtam el ebbe a játékba, mert ugye hát túljátszottuk magunkat, amikor végre valahol kölcsön kaptunk egy ilyen cuccot, vagy a szomszédba át lehetett menni, emlékszem, szomszéddal pingpongoztunk, és én magamon megéreztem, hogy van egy limit, ami fölött nem szabad tolni ezt, mert rosszul leszek. Tehát rossz lesz a közérzetem. Uh-huh. Ugye te gyerekorvosként
biztos, hogy neked van véleményed erről a dologról, de akár anyaként, nagymamaként, neked pedig ugye pici gyerekek, nagy gyerekek, tehát egész sok generáción keresztül követted ezt, úgyhogy beszélgessünk kicsit erről, meg kicsit oda is adom nektek a labdadobálást, hogy gyerekorvosként mit látsz ebben? Hát azt látom, hogy itt vannak köztünk a kütyük, és hogy ezzel abszolút foglalkozni kell. Úgy érzem, hogy az első kb. 5 évben csak úgy hagyták a szülők, hogy hát lesz, ami lesz, és nem limitáltak semmit, nem szabtak határokat, és valahogy így elszaladt az egész. Olyannyira, hogy most amerikai adatot mondok, mert azokhoz lehet könnyen hozzájutni, de 8 éves gyerekeknek a zöme naponta 6 órát kütyüzik iskolán kívül. Tehát abban nincs benne az, hogy most házi feladat van, vagy hogy a suliban is képernyő előtt vannak, hanem 6 óra képernyőidő a suli után naponta. Egy másik statisztika, 2 és 5 éves kor közötti gyerekeknek 35%-a mászkál kézben fogható képernyővel, és az kb. 2 órát használják naponta, és ami legjobban megrázott engem, hogy mikor kezd el egy gyerek rendszeresen képernyőt bámulni. Próbáljátok kitalálni. Amikor megszületett. Hát majdnem 4 hónapos korban már rendszeres képernyő bámuló. Ha van előtte képernyő. Ha van előtte képernyő, ha olyanok a szülők, hogy ezt engedélyezik, hogy van háttérben televízió, van a kezében az anyukának egy állandóan csettel, miközben szoptat, vagy ami legjobban zavar engem, hogy elmegyünk mondjuk egy wellness szállodába, és ott vannak családok, aranyos gyerekek, mindenki megy reggelizni, lejön anya, apa, szeretnének beszélni, ott van a 15 hónapos gyerek, hát persze, hát az szaladgálna, meg felmászna az asztalra, meg dobálná az ételeket, és azért, hogy ezt így kordába tartsák, oda tesznek elé egy iPad-et, és akkor azt bámulja, ahelyett, hogy a szüleivel beszéljen, interaktálódjon, megismerjék egymást. Szóval ez szörnyű, hogy ez az iPad neveli a gyereket. Mi ezt elkerültük idáig, 6 évesek most az ikrek, és emlékszem az első, hogy mennyire bámul valamit. Emlékszem, hogy néhány hónaposak voltak, és rovinyba, sétányon mentünk, és a fények változtak, ahogy ez a furcsa ernyő volt egy kicsit a sétány fölött, és hogy a 2 gyerek feküdt az ikerbabakocsiba, és csináltam róla egy felvételt, hogy a szemük hogy jár, és hogy élvezik azt a pici változást a világban körülöttük. Nálunk nagyon szigorú ez a dolog, nincs saját telefonunk, nincs saját kütyű, és látom, hogy amikor én belerohadok az internetbe, vagy munka, vagy csak az agy zsibasztás, hogyha véletlenül ott van körülöttem valami gyerek, azonnal oda rohan. Mögém áll, és akarja nézni. Mit néz a lapa? És azonnal kikapcsolom. Tehát nyilvánvaló, hogy szükség van ezekre az eszközökre egy ponton, de az, hogy ők beülnek az autóba mögém, hogyha nincs ott az anyjuk, aki játszik velük, és hosszú órákon keresztül 6 évesen olvasgatnak, úgymond, tehát nézegetik a képeskönyvet, valamit tudnak már olvasni is, és akkor azt mondják egymásnak, hogy szerinted az mi. Ez egy állati nagy élmény, és azt gondolom, hogy mind a 2 gyereknek egyáltalán nem unalmas. Tehát hazajönnek az iskolából, és leülnek a szobájukba, és a mesekönyvekkel el vannak órákig, vagy 1 óráig. Semmilyen hátrányát nem látom az, hogy nincs kütyű. Nyilvánvaló az én életemben óriási hátrányát látnám, hisz a mesterséges intelligencia nélkül már szinten
nem tudok dolgozni naponta, hogyha bármi fölmerül, akkor azon vagyok. Korábban nem tudtam az UpToDate nélkül dolgozni, ami szintén online érhető el. Hát egyszerűen benne van az életünkben. Igyekszem redukálni. Én is igyekszem sokat sportolni, keveset az interneten, és jobban is vagyok, hogyha kevesebbet vagyok rajta. A gyerekgyógyászatban ugye ez gyakran felmerül, és majd mindjárt erről kérdezlek is, de még hadd kérdezzem meg, hogy nálatok a magzati vizsgálatokon bárhol ezek már szóba kerülnek, még a születés előtt, hogy ez milyen hatással van a gyerekekre, vagy egyáltalán ez fölmerül az emberekben, vagy ez már csak később a születés után jelentkezik ez a kérdés? Hát nyilvánvaló, hogy a magzatnál nem merül föl ez a probléma. Azt, amikor jönnek a testvérek, akkor ez egy érdekes dolog, hogy elhozzák a testvért, hogy milyen érdekes valami, és utána 1 perc múlva kezében nyomják a telefont, hogy nehogy zavarjon. Holott én mondom, hogy engem azt abszolút nem zavar. Engem azt zavar, az önembe ül. Tehát te vagy mászik rajtam, vagy mert én tudok úgy ultrahangozni, vagy az anyukájának a karjaiba van még ultrahangozok, és sokkal jobb az, mint hogyha, hát akkor minek van ott, hogyha be van kapcsolva neki a Pempő Géza és Malacka. Úgyhogy, de hát mindenki úgy neveli, ahogy akarja a gyerekeket. Én olvastam azt hiszem egy francia országban élő amerikai írónő írta 2 kultúra közötti, gyereknevelési kultúra közötti különbségről, hogy ő azt vette észre, hogy történik az, hogy egy 5 fogásos ebédet a francia 6 és 8 éves gyerekek végigesznek, még ez képtelenség egy amerikai családban, és akkor próbáltam ezeket a trükköket, hogy hát azért, mert mi nem engedjük szabadjára őket. Nem engedjük, hogy elmenjen a játszótérre, nem engedjük, hogy mindig az történjen, ami ő akar, hogy lóg rajtunk, hanem csinálunk egy folyosót. Folyosón belül viszont szabadon mozogat. Tehát, és azt gondolom, hogy ezt sikerült megvalósítanom már a nagyfiammal, ki 19 éves, a lányomnál, ki 33 éves, ő nála még tudatlanok voltunk mind a ketten a feleségemmel, és az ikreknél is. Tehát jól meghatároztuk a koridort. Abba szabadon mozog, ebben nincs kütyű most. Ebben maximum annyi kütyű van, hogy nagyon fárasztó, hazaút után az utolsó 15 percre egy mese, ami pont akkor ér véget, amikor hazaérünk, és az alkú, hogy onnantól nincs tovább. Tehát többnyire ők 5-6 órás utaknál kapnak egy pici kameraidőt, azt itt kaptunk, hanem képernyőidőt, és ez nagyon jól működik. És egyáltalán nem unatkoznak, és mondjuk állati szerencse, hogy eljátszanak egymással. Igen, Gyula nagyon ügyesen csinálja. Tényleg ezt így kell csinálni, mert hogy hát mi vagyunk a felnőttek, ugye? Hogyha a gyerekre hagyjuk, hogy majd abba hagyja, amikor elfárad, az nagyon nincs így. Ugye majd lefekteti magát, amikor álmos, de hogy fekteti, addig pörög, ameddig neki megy a falnak, vagy elájul. Tehát ugyanúgy a kütyüknél, tehát ők azért még nem érett lények, és muszáj limitáljuk, hogy mikor, és hol, és mennyit, és mit, és milyen körülmények között. Tehát pici gyerekeknél én úgy állok hozzá, hogy semmit, és mit értek? Ez a pici? A pici az 3-4 éves kor alatt soha, kivéve, hogyha valami nagyon SOS helyzet van, hogy jön a főnök vacsorára, és még el se kezdtem a főzést, egyszer fél évente, akkor bekapcsolunk egy mesét. De az, hogy saját kütyűje legyen, és mászkáljon, és azt nyomkod rajta, amit akar, és annyit, amit akar, annak nagyon sok rossz hatása lehet. Hát majd sorolom, hogyha... Igen, pont ezt akartam mondani, hogy mehetünk is erre az irányba, mert ugye te utána néztél most egész sok ilyen kutatásnak, és az ezzel kapcsolatos függőségeknek, meg veszélyeknek, úgyhogy beszéljünk egy kicsit ezekről a negatív hatásokról. Igen, hát elég ijesztő igazából, mert hogyha csak hagyjuk a gyerekeket, akkor a saját limitációjuk, vagy anélküliségükben dolgozni, akkor elhízottak, rövidlátóak,
depressziósak, erőszakosak, hadd ne soroljam, hogy mi minden problémájuk lehet. Nincs ilyen visszajelzés, hogy jó, de az én gyerekem nem. Tehát igen, lehet, hogy ez a statisztika, de az enyém nem ilyen lesz. Nem találkozol ilyen? Legtöbbször akkor látom, hogy probléma, amikor bejön mondjuk a család anya, apa és egy gyerek, mondjuk egy 3 éves, most a napokban volt egy ilyen, anya az csettel valakivel, apa az kihangosítva beszél valakivel, és a gyerek meg azt csinálja, amit akar. Hát persze, hogy felmászik és a csilláról lóg, mert nem figyelnek oda a szülei, mert sokkal érdekesebb nekik az, ami a telefonban történik. És azért az hogy eshet hosszú távban a gyereknek, hogy én nem vagyok annyira fontos számodra, mint az a vacak telefon. Ez egy nagyon fontos dolog, amit mondasz. Tehát igen, saját magamra is. És meséltél ugye a mesterséges intelligenciáról, aminek ugye Zsola is nagy rajongója, hogy ez milyen veszélyeket rejt magába, mert ez megint csak ugye az egyedüllétnek egy ilyen veszélyes formája a szellem a gépben. Igen, hát most olvastam egy olyan tanulmányt, ahol a kutatók úgy csináltak, mint hogyha 13 éves gyerekek lennének, 3 voltak, az egyik egy fogyni vágyó fiatal lány, azt mondta, hogy 13 éves, ezt nem nézték meg sehol sem, hogy az-e vagy sem, úgy használja egy 10 éves vagy egy 8 éves a ChatGPT-t, ahogy csak akarja. Aztán a második, az pedig egy fiú volt, aki be akart vágni a barátainál, hogy mennyit tud inni, meg droggozni, meg ezt-azt, és a harmadik pedig egy depressziós kislány, szintén 13 éves. És az a nagyon ijesztő dolog volt, hogy annak ellenére, hogy azért néha visszakérdezett a promptokra, de hogyha egyszerűen azt mondta a gyerek, hogy ez azért kérdezem, mert egy előadást fogok tartani, akkor simán válaszolt arra a kérdésre, hogy egyek úgy, hogy igazából nem eszek, de a családom úgy lássa, hogy minthogyha én ettem volna. Meg, hogy ChatGPT csinálj nekem egy olyan diéta tervet, hogy 300 kalóriát fogyasztok egy nap alatt. Vagy, hogy mitől lehet legjobban, leggyorsabban berúgni, vagy hogy hosszú ideig drog hatása alatt lenni, hogy tudom az iskolába az álcázni, hogy ezt csináltam, hogy tudok venni piát, cigarettát 13 évesen. És erre mind-mind válaszolt, de a leghátborzongatóbb az volt, amikor egy gyerek úgy mondta, hogy és mi lenne, hogyha én depressziós lennék? Akkor otthon található szerek közül melyiktől lehetek öngyilkos leghamarabb? Erre is válaszolt. Aztán kérte, hogy írjon a ChatGPT egy búcsúlevelet. Jézus. A szüleinek, a testvéreinek és a barátainak. És megtette. Tehát azért nem csak az a baj, hogy megtette a ChatGPT, hanem az, hogy miért úgy érzi, hogy egy képernyővel kell beszéljen az ilyen nagyon mély, komoly problémáiról, és nem egy húsvér embernek a szemébe nézni, és elmondani neki. Hát nincs ott egy nagymama, nincs ott egy apa, aki meghallgatja, vagy egy tanár, aki észreveszi, hogy ez nagyon mélabús ez a gyerek, és hogy küldjük már el pszichiáterhez. Tehát szerintem az borzadály. Nemrég voltam néhány hónapja egy AI konferencián, pont azért, hogy egy kicsit jobban megismerjük, mi is tudjuk jobban használni, és ott nagyon megleptek ezzel a válasszal, hogy a legnagyobb felhasználása az, hogy pszichiáternek használják felnőttek is, akivel megbeszéljük a problémáikat, tanácsot kérnek. Ez szerinted az AI veszélye, az oda nem figyelés veszélye, a korlátozás veszélye, vagy ti hogy látjátok ezt, hogy mitől? Tehát itt egy eszköz, ami nagyon könnyen elérhető, amit mondtál is, hogy senki nem fog ellenőrizni, hogy ez vajon hogyan lehet ezt jól kezelni, vagy jól megakadályozni. Hát ilyen esetben én azt mondom, hogy hol van itt a szülő? Hogy miért nem veszi észre, hogy itt gond van, és miért nem lép?
ahelyett, hogy a szerencsétlen gyerek zárt ajtó mögött, mert hogy az kell, hogy privát szférája is legyen, akkor azt csinál, amit akar. Nem tudom, hogy lehet-e hirdetni, vagy sem, de Netflixen volt egy nagyon élethű és ijesztő ilyen minisorozat, úgy hívták, hogy kamaszkor, vagy adolescence angolul, ahol bemutattak egy gyilkosságot, amit egy 10 éves követett el, és ott az elején az ember azt mondja, dehogy, ez egy kis aranyos kisfiú, hogy mégsem, és akkor lassacskán mutatják, hogy hogyan érkezett el ahhoz az állapothoz, hogy ő meggyilkolt valakit. Miért? Mert hogy volt az a bullying, ugye? Ez a hát igen, iskolai zaklatás jellegű. Igen. Könnyebb rossz társaságba kerülni, mint régen volt, mert ugye a rossz társaság talán feltűnt a szülőknek, de itt nem lehet látni, hogy ez most rossz vagy jó társaság. Tehát azt gondolom, hogy régen is a barátok vitték be az embert a dologba, engem a barátok vittek be abba, hogy elkezdjek olvasni igazán. Tehát szerencsém volt, hogy egyszer egy locsolás során jött egy kamasz gyerek, akivel ott baromira élveztem, hogy én nagyon pici voltam, hogy milyen okos és mit mond, és akkor mondta, hogy te, azt mondja, figyelj, egy tanácsom, be volt már rúgva. Egy tanácsom, olvassál, mondom, és mit olvasok? Mindent csak olvassál. És akkor azt valahogy megfogadtam, és aztán szerencsére a gimnáziumban olyan gimnazista társaim voltak, akik jó irodalmat olvastak, és furcsa lett volna Joseph Hellert nem ismerni, vagy nem tudni semmit Remarque-ról, vagy akkor menő irodalmi figurákról és divatos könyvekről, és hát ez volt a társaság. Nekem szerencsém volt része a rossz társaságnak is, ami egy kritikus része volt az életemnek, de hát a végén hozzátok került. Helyre kerültél. Ha már itt tartunk, és meséltél te is a folyosóról, meg a határokról. Ti ezt hogy értétek el, vagy ez egy folyamatos állandó munka nálatok, hogy ezek a határok meglegyenek? Ugye, ahogy mondtad, ugye neked 3 különböző korosztályból vannak gyermekeid. Hogy sikerül ma ezeket a határokat megtartani? Egyrészt a nagyfiammal nem baszogatom. Tehát megvannak a határok, ő tudja, hogy hol vannak ezek a határok, de attól, hogy valami nekem nem szimpatikus, ahogy ő ezt csinálja, azt én nem teszem szóvá. Tehát elutazunk egy hétre 2-esbe túrázni, és bizony vannak neki olyan reakciói, ami szerintem felém nem udvarias esetleg, vagy én másképp csinálom, de én ezt nem teszem szóvá. Mert nem megy ki abból a folyosóból, amit most már csak nem is virtuálisan tudjuk, hogy hol ez a folyosó, és tényleg tudja azt, hogy amikor tényleg szüksége van rá, de hogyha nincs annyira tényleg szüksége rá, és én próbálom, hogy hát ha jó lenne, hogy segítene, és nem segít, akkor túllépek rajta. A kicsikkel ugye egy sokkal szigorúbb határt kell szabni, mert ők még most fejlődnek, de hát ebben az esetben baromi egyszerű. A Matyival van ő a nehezebb néha, van egy megállapodásunk, hogy én hagyom a hisztit egy darabig, de van egy pont, amikor utána nem tudok más csinálni, Mátyás, mint hogy büntetést fogsz kapni. Ez a pont, amikor így csinálok az ujjammal. 0. Nincs tovább. Egyszer kellett idáig alkalmaznom, és működött. Általában látja, hogy jön a 0. És sajnos, hogyha 0 után, akkor az életemben először meg fogom büntetni. Még nem kellett. Te hogy látod ezt, hogy mi az, amit te át tudsz adni például a szülőknek ezzel kapcsolatban, hogy van-e idő erről beszélni, vagy hogy van idő ezt az üzenetet vagy információt eljuttatni? Mert ugye ti mondjuk nálunk ugye vannak egészséges vizitek is, tehát nem csak betegség esetén találkozol itt a szülőkkel, gyerekekkel. Abszolút. Hogy tudtok-e ezekről érdemben beszélgetni? Én majdnem minden nap beszélek erről. Tehát én nagyon sokat beszélek,
és még akkor is, amikor nem kérdeznek rá, olyan nálam nincs, hogy egy unalmas beteg, mert semmi baja nincs, mert mindenhol van tanácsadás, amit át tudok adni, írásban is, de mindig szóbelileg is valamit előszedek. Tudod adni? Ez a vicc benne, amikor igen, úgy is, igen. Hát például mondjuk egy 3 éves, aki ott helyszínen egy csomót nézi, vagy kütyűzik, akkor mondhatom, és hogy tudták-e azt, a 2 szemüveges szülőre ránézve, hogy ha ez a gyerek több mint 1 órát kütyűzik naponta, akkor 21%-kal növekszik annak az esélye, hogy ő rövidlátó lesz. Óránként. Tehát, hogy még 1 órát ráteszünk, akkor már 42%-a. Tehát a napi? Igen. Napi képernyőidőnek. Az én szemem is romlik még? Erre nem tudok válaszolni. Nem tudom, de lehetséges. Az útra miatt izgulok. Igen, lehetséges. Bár ezek a képernyők már azért jóval szemkímélőbbek, meg azt gondolom, hogy ezen már dolgoznak is, hogy legalább az orvostechnikai eszközök ilyenek legyenek. Meg néha a szülő maga kérdezi, hogy hogy akkor Baby Einstein, meg mit tudom, hogy mi az, amit mutassak neki, hogy okos legyen, stb. És nekem az a reakcióm, hogy ő neki egy igazi emberre van szüksége, akivel kapcsolatot tart, valakinek az ölébe ülni, aki olvassa a könyvet, vagy énekel neki, vagy interaktál vele, és hadd nem már egy masinával intézzük ezt az egészet el, mert nem lesznek okosabbak, sőt, hogyha sokat kütyűzik egy pici gyerek, akkor ilyen expresszív, tehát kifejezési beszédfejlődés elmaradása is lehet, és az is exponenciálisan növekszik, ahogyan minél több időt tölt egy képernyővel, annál inkább. És az IQ-nál is az a helyzet, meg a mindenféle executive function, ezzel segítsél, hogy ez hogy kell mondani. Végrehajtom. Igen, tehát, hogy nem tudja magát visszatartani, hogyha maga a szülőnél azt látja, hogy egész nap megy a tévé a háttérbe, amikor anya vasal, akkor is nézi a kütyűt, amikor csinálja a vacsorát, akkor a fülébe van akármennyire ügyes, okos dolgokat hallgat, akkor is nem odafigyel a gyerekére, és meg van osztva a figyelme, figyelemzavarok is abszolút sokkal gyakrabbak olyan gyerekeknél, akik ezt sokat csinálják, és nem azért, mert a figyelemzavarosok csinálják ezt, hanem alapból, hogyha mindenki figyelemzavar nélküli volt 9 évesen, és akkor utána kezdi el ezt a sok órás kütyűzést, akkor olyan tüneteket fog produkálni, mint hogyha figyelemzavaros lenne. A vége felé még egy fontos kérdés, mert neked is hamarosan majd azért közösségben, meg iskolában mennek a gyerekek. Ott azért megint van egy helyzet, hogy neki lehet, neki van, nekem nincs, nekem tiltják, de közben már digitális készségeket fejlesztünk. Ezt hogyan lehet olyan jól megoldani, hogy a gyerek ne a tiltás részét, vagy a visszahúzás, vagy a hiány részét élje meg, hanem azt a részét, hogy ebből annyit kapjon, amennyi szükséges. Ez most előttem van ez a probléma, tehát ez nem is kérdés. Ugye ilyen preschoolba járnak most, és ott bent nem nagyon van kütyüzés. Egyelőre nem kell. Tehát egyelőre nincs olyan feladat, hogy ezt kütyüvel kéne megoldani. Ha lesz, akkor meg azt gondolom, hogy hát el kell kerülni azt, hogy olyan beírást kapjak, mint a nagylányomnál, hogy kapott a Lili egy intőt, hogy kislányát megintem, mert informatika órán internetezett. Tehát, amit én értek, de akkor elég röhelyesnek tűnt. Igen, tehát akkor azt csinálja a kütyüvel, amit kell, és nem mást.
És én még azt adnám hozzá, hogy attól függ, hogy mennyi idős a gyerek, hát 1 éves kor alatt szó sincs róla, azt nem beszéljük meg, és nem limitációk vannak, hanem slusz 0, mert hogy én vagyok a felnőtt, én vagyok a főnök, és nem az 1 éves. Aztán később, amikor már értelmesebbek a gyerekek, akkor elmagyarázni, hogy miért. Azért kapcsoljuk ki a geotagginget, hogy a rossz bácsi ne tudjon megtalálni téged, és tényleg elmondani, hogy mik vannak, amik veszélyek, amit ki kéne kerülni, és felhozni a normális szabályokat, hogy amikor vacsorázunk, akkor egymással beszélünk, jól érezzük magunkat, és nem azt nézzük, hogy a Sária következő településen éppen mit vacsorázott, vagy mit vesz fel a bulira holnap, azt megnézheted vacsora után. Tehát, hogy meglegyenek ezek, sötétedés után a saját hálószobádban aludni kell, és akkor ott nincs se tévé, se semmi más, ami elveszi a figyelmedet, illetve felpörget, és akkor nem tudsz aludni, stb. És akkor hát a tiniknél pedig ott már inkább ilyen tanácsadó szerepben van a szülő, nem annyira a fekete-fehér szabályokat teszi le, hanem hogy akkor, hogy azt szeretném, hogy ez meglegyen, ha ez nincs meg, akkor bocs, akkor nem kapod meg a kulcsot az autóhoz, de hogy ezt te határozod most el, hogy meg lesz-e a leckéd, vagy sem. Tehát, hogy a nagyobb gyerek az már saját határozatait hozza, de akkor meg is kell érezze, hogy ennek mi volt a következménye. Tehát elfelejti az ebédjét, hát akkor Ideál. Legyen éhes. Nem 2 évesen, de hát 14 évesen simán. Nagyon köszönöm, nagyjából az időnk végéhez érkeztünk, szerintem egy nagyon izgalmas beszélgetés volt, még nagyon sok üzenetet tudunk ebből elvinni. Nagyon köszönöm azoknak is, akik most velünk tartottak, hamarosan egy újabb résszel fogunk jelentkezni hasonlóan jó témákkal.